Az Életkék program azért jó, mert segít odafigyelni az egészségünkre. Társ mindennapokban. Egészséges életre ösztönöz. Segít tudatosabbá tenni az életet. Vele egyszerűbbé és könnyebbé válnak a hétköznapok. Tanácsot ad. Életvitellel. Mozgással, étkezéssel kapcsolatban. Az Életkék logós termékek könnyen felismerhetőek. Itt az összetevők és a tápérték mindennél fontosabb. Vele kiegyensúlyozottabban étkezünk. A tudatos vásárlásra szoktat. Több mozgásra motivál. Az Élet kék program. Egészséges. Kék. Vidám. Sportos. Kiegyensúlyozott. Tudományos. Tudatos. Barátságos. Inspiráló. Példamutató. Hiteles. Szakmai. Egyszerűen jó. A gyerekek igényeire szabták. Magyarországon egyedülálló. Egyszerű. Először mi azt gondoltuk, most szintén, hogy egyre több betegek vannak világszintén, és egyre több túlsúlyos emberek vannak. Ezért azt gondoltunk, hogy mi ezzel a programmal tudunk segíteni a vásárlókat jobb termékeket választani. Rengeteg termék volt, megpróbáltuk őket, pontosabban nem mi, hanem az itteni munkatársak úgy csoportba szedni, ami alapján valamiféle logikai kapcsolat van ugye a különböző termék között, és azok közül választottuk ki saját kritériumrendszereink alapján azokat, amelyeket mi a szakmában dolgozók tulajdonképpen egészségesnek tartunk. A sótartalomról, a hozzáadott dolgokról, plusz cukortartalomról, tartósítószerekről volt szó, és alapvetően ugye azt kell, hogy mondjam, hogy talán egy picit szigorúra sikerült ez a történet, ami lehet, hogy valaki számára azt jelenthető, hogy akkor bizonyos termékeket nem ajánlunk, nem, szó nincs erről. Mi alapvetően ezeket ajánljuk leginkább, és próbáljuk arra ösztökélni az embereket, hogy próbálnak meg változtatni az életmódjukon. Ez egy új jelenség a kereskedelemben, amelyben a fogyasztóvédelemnek is a legfontosabb szerepe, hogy ezt a nagyságrendű áruházi munkát, ami itt folyik, ezt valahogyan segítsék abból a szempontból, hogy ebben el tudjanak igazodni a vásárlók. Tulajdonképpen erre jó az, hogy a polcokon legyen egy bizonyos térkép iránytű arra vonatkozva, hogy mit hol találhatnak. Kell egy toxikológus, aki valóban ismeri az összetételeket. Kellett valaki, aki képviseli a vásárlókat, és kellett egy dietetikus. Akkor én kezdtem keresni, és amikor kérdeztem sok embernek, azt mondták nekem, hogy kellene Özáér Gábor. Azt gondolom, elsőként a nagy kereskedelmi láncok közül tényleg egy gigacég próbálkozik azzal, hogy az emberek felé közvetítsen olyan fajta üzenetet, hogy ne arról szóljon a dolog, hogy minél többet vásároljatok, hogy a kasszánál minél többet fizessetek, hanem figyeljetek oda arra, hogy valójában mit vásároltok. Magyarán szólva, ez nem egy öncélú, kereskedelmi célú, elsősorban anyagi haszonnal kecsegtető történet, mert tényleg arról, hogy az emberek racionálisan próbálják megélni az életüket, és hogyha e mögé egy ilyen megacég mellé tud állni, az azt gondolom mindenképpen csak pártolandó és dicsérendő dolog. Magyarországon sajnos nagyon sok az elhízott, túltáplált gyerek. A gyereknek igazából különös igénye táplálkozás tudományos szempontból nincsen. Inkább a mennyiségek azok, amikre viszont nagyon oda kell figyelni, és amit én nagyon fontosnak tartok, hogy ez úgy fog tudni megvalósulni, ha egy példát ad a szülő a gyerek felé. Július 6-tól indul 1050 termékkel körülbelül, és ebben az évben tervezünk 2000 terméket jelölni. Megpróbálunk olyan termékeket kiválasztani, amiket a magyar embernek gyakrabban vagy kicsit nagyobb mennyiségben kellene fogyasztania, hogy az egészségét megőrizze, illetve a betegségeket, amik sajnos számosak Magyarországon megelőzik. Nagyon ritka az a program, ahol ennyi embert lehet egyszerre megszólítani, és ennyire direkt módon lehet megszólítani. Úgyhogy én mind az ötletet fantasztikusnak tartom, a kivitelezés is hihetetlen heroikus munka volt, csak gratulálni tudok az egész csapatnak, és remélem, hogy a vásárlók ennek örülni fognak, és tényleg tudatosabbá válnak. Az Életkék.